Na hát, sziasztok srácok, elérkezett a következő teória videónk, amiben sok érdekes dologról fogunk beszélni. A videó spoiler tartalmaz, szóval csak akkor nézd meg a videót, ha már láttad a első évadot. Na akkor vágjunk is bele a mai témánkba. Azt tudjuk, hogy lesz egy új dojo, de a nevét még nem tudjuk. Josani és Mike Barnes átveszik a Cobra Kai irányítását, jó úton. A diákok, akik visszamennek a Cobra Kai dojóba, a Skyler, Chris, Bird, Mick, Devon, Anthony és Raya. A Cobra Kai dojo megváltozik, mivel más stílus fognak tanulni a diákok, a bajnokságra felkészülnek, és harcolni fognak a győzelemért. John Chris megszökött a börtönből, és útközben látja, hogy Terry Silvert elviszi a rendőrség, és lehet elmegy Daniel és Johnny új dojójába, bocsánatot kérni, és elmondja szomorú történetét. És megbánja, amiket tett, és meg akar változni. Szerintem vissza fognak térni Terry Silver barátai, akik megpróbálják tönkretenni a dojókat, és nem engedik meg, hogy a Cobra Kai és az új dojo részt vegyenek a bajnokságon. De ugye az új dojónak sok esélye van a nyerésre, mert a diákok közül ott van Miguel, Sólyom, Robbie, Tori, Sam, Kenny és Dimitri. Az internet sokat pletykál arról, hogy feltűnhet az utolsó évadban Julie Pierce, és szerintem szerepelni fog egy kis ideig, vagy a legutolsó jelenetében láthatjuk. A Sekai Taikánál szerintem Robbie nyerni meg az egyik címet, a másikat pedig Sam LaRusso, mivel ők még nem nyertek egy bajnokságot se, például Miguel Diaz, Tori Nichols és Sólyom. A hatodik széria elméletileg 2024-ben fog megjelenni, de reméljük, hogy minél hamarabb láthatjuk a végső évadot. Na de ha tetszett a teória videó, akkor dobj egy óriási lájkot és feliratkozást. Nem sokára Tali jó sulit meg munkát mindenkinek. Na sziasztok!